Egy igazán különleges helyen vagyunk most, egy mixeriskolában. Hamarosan András lesz a segítségünkre abban, hogy megtudjuk, hogy hogyan készülnek a koktélok, de ami talán még fontosabb, hogy mi is a története ezeknek a koktéloknak, milyen kultúrára tekintenek vissza. A koktélokról nagyon röviden, nagyon tömören, ugye valószínű, hogy mindenki ívott már koktélt helyre közel, már találkoztam már olyan, aki nem. Mi is a koktél, egy kevert italról beszélünk, tehát különböző alapanyagokat összekeverve készítünk el egy nagyon finom italt. Ugye 2020-at írunk, 2020-ban gyakorlatilag egy óriási változáson ment keresztül az elmúlt 10 évben a szakmánk, egy reneszánszát éri gyakorlatilag, mind a klasszikus italok terén, mint pedig az olyan alapanyagok terén, amik abszolút egyediek és abszolút újak. Pont ettől szép most ez a szakma. Én is arra próbálom a diákjaimat is tendálni, hogy ne feltétlenül elégedjenek meg az alaphagyományossal, hanem egy picit merüljenek bele, és próbálnak új dolgokat kihozni ugye ebből a szakmából. Mi lesz az első, amit most elkészítesz nekünk? Az első italom egy olyan ital, ami abszolút populáris, és gyakorlatilag mindenki meg tudja inni. Viszont a nevéből, aki mondjuk, az a neve, hogy Madame, és nyilván a neve azt sejteti, hogy ez az ital, ez főleg hölgyeknek szól. Viszont ajánlottam ezt az italt már férfi uraknak is. Gin, barack, likör, makadám, dió és mézes kalács szirup egyvelege. Tehát friss grapefruit levet teszek bele, lime levet, és tulajdonképpen ennyi az ital. És díszítésnek pedig egy nagyon szép egyedi kis díszítést használunk hozzá. Mi lesz a következő ital, amit készítesz? A következő italunk az szintén egy nagyon populáris ital lesz, ez az Aperol Spritz nevezetű. Valószínűleg kóstoltad te is, igen. A kollégának hallottál, vagy láttad már. Az Aperol Spritz minek köszönheti ezt az óriási nagy menetelését ugye az elmúlt 10 évben, például Magyarországon is. Egy olyan ital, ami abszolút fogyasztható nyáron, egy narancs ízesítésű aperitív ital, likőr van benne, az az alapja. Egy Prosecco, ez a Glera szőlőből készült pezsgő. És egy nagyon pici szóda van a tetejére, tényleg egy kis minimális leletnyi. A gin tonic, illetve az Aperol Spritz, ez a két ital az, ami napjainkban abszolút tarol és abszolút viszi. De ezek az egy nagy múltra tekintenek vissza, ezek a... Így van, az Aperol Spritz az sokan szóval nem tudják egyébként. Már körülbelül az 50-es években elkezdték ugye Olaszországban ezt gyártani, készíteni a bartenderek, illetve ugye az olaszok, azok nagyon-nagyon elő vannak ugye a szakmában, ők abszolút 1530 évvel is már nagyon jó bartendereik voltak. A következő italunk, gin tonicra is mindenképpen ki akartam térni, mert ugye szintén reneszánszát ér az ital. De akkor a koktéloknak is van kultúrája, mondhatjuk azt? Tehát így van. Tehát én azt mondom, hogy egy nagyon fontos dolog van, amit mindenképpen szeretnék megjegyezni, hogy mi elkötelezettek vagyunk, és ezt próbálom tanítani is, illetve bent a bartendereimnek is mutatni, illetve részint példaként, részint pedig folyamatosan mondani nekik, hogy azt kell valahogy megérteni, hogy az ital fogyasztásnak van egy kulturált formája is. Többször megfordult a fejemben, amikor láttam, hogy koktélt készítenek, hogy miért fontos ezt, hogy így összerázzátok? Hát azért, hogy az alapanyagok legyűjjenek, illetve elegyűjjenek egymással. Nyilvánvaló, hogyha itt is többféle italkészítési forma van. Ugye van a sima, amikor olyan alapanyagokat használunk, aminek elegendő az, hogy csak megkeverjük mondjuk. Ja, tehát klasszikus módon készítik 100 éve ugyanígy, akkor nyilván mi ezen nem változtatunk. Vermutok esetében ugye opáros lesz, hogyha rázzuk, stb. Sékert általában akkor használunk, amikor olyan alapanyagok kerülnek az italba, amik feltétlenül igénylik azt, hogy meglegyenek sékelve és jó alaposan összekeverve. De ezeket a koktélokat alkoholmentes verzióban is el lehet készíteni, vagy csak bizonyos koktélokat? Bizonyos koktélokat, nagyon jó, kimondtad az igazságot. Bizonyos koktélokat. Nyilvánvaló, amiben azért zömig alkohol van, azt nehéz kikerülni. Forró formában is szoktunk italokat készíteni. Általában rum és whisky alapú italokat szoktunk elkészíteni, aminek ugye rum vagy whisky az alapja, és forró tej, forró víz, illetve különböző fűszernövényeket teszünk hozzá, mint ugye
az ánizs, a fahéj, vagy a szegfűszeg, szegfűbors, ezeket előszeretettel, nyilván ezek a térjese vízek. Mi az az ital szintén, amit klasszikus formában ugye nem szabad kifejezetten tilos sékelni, úgyhogy nagyon szép elegáns hozzalattal kicsikét meg. De azért közben elárultad nekem már, hogy ennek valami különleges története is van ennek az italnak. Igen, tehát amit mondtam neked, ugye elkezdtem az előbb, hogy a Camilla Negroninak, ami nagyon-nagyon érdekes, az az, hogy 1919. június 30-án készült el az italnak a receptje. Nem most volt, ez pontosan elmondom neked, ez tavaly június 30-án volt 100 éve. És ezt honnan lehet tudni, hogy pontosan egy nyilván hivatalos, tehát írásos feljegyzések vannak, amik ezt ugye alátámasztják. Koktélokról, hogy olvashatunk több lexikonban is, ugye koktélos könyvben is, hogy koktélok azok már 200 évvel ezelőtt is léteztek, ugye? De az igazi fellendülés, és igazából a prohibíció idején, ugye az amerikai alkoholtilalom idején, ugye ami 1920 és 1933 között volt, akkor kezdett el igazából elterjedni, ugye Amerikában is egyre több helyen azoknak az italoknak a fogyasztása, amik kevert formában kerülnek a vendégek elé. Az előtti időszakban is készítettek, ugye Jerry Thomas az egyik legnagyobb alakja ennek a szakmának, azért már az 1800-as években is készített italokat, de az igazi tényleg, amikor abszolút elkezdett teret nyerni, és a világban egyre többen kezdték el fogyasztani az italokat, a koktélok, kevert italokat, az azért a 20-as évek után. Ha valaki soha nem tanult ezt, de otthon szeretne koktélt készíteni, egyszerűbbe kell, megpróbálkozhat? Természetesen, abszolút. Itt igazából szintén a rátermettsége, az egyik fantáziáim múlik az, hogy mit hoz ki adott italból, illetve adott italokból. Hát én úgy gondolom, hogyha én például azt mondom, nagyon régi példára visszatekintve, annak idején, ezelőtt 10-10x éve, amikor én elkezdtem ezt a szakmát, ugye mi volt a családdal, illetve mindenki, amikor volt egy összejött, akkor én voltam és mentem és kevertem. Hát az, hogy milyenek voltak, azt hagyjuk, de nyilván kevertem. Próbálkoztam. És próbálkoztam. Nyilván azt mondom, hogy pudingpróbálzás.